Jó estét kívánok! 98. májusában született meg az a kormányrendelet, melynek célja a szociálisan hátrányos helyzetben lévők adósság terheinek enyhítése. A rendelet szerint az önkormányzatok központi költségvetési támogatásban részesülhetnek, amennyiben bekapcsolódnak az adósságkezelési programba. Ennek feltétele saját forrás biztosítása és helyi rendelet megalkotása. Ennek tervezete kerül holnap a pécsi közgyűlés elé. Stúdiónk vendége Pacu Zsolt, a Szociális és Foglalkoztatási Bizottság elnöke, a javaslat előterjesztője. Jó estét kívánok! Elkészültek az előzetes felmérések. Pécsett sok ezer család közel 700 millió forinttal tartozik közüzemi szolgáltató vállalatoknak, a Péttávnak, Biokomnak, Vízműnek, közüzemi RT-nek. Ebből legjelentősebb a távfűtési díjhátralék. Ehhez az összeghez képest, tehát a közel 700 millióhoz képest Pécs mennyi pénzhez juthat most? A maximális összeg az 28 millió, amit a központi költségvetés erre a célra a város számára biztosít, ezt kell kiegészíteni, mint egy 23 millió saját forrással. Van erre saját forrása a városnak? Én azt gondolom, hogy nem vagyunk egyedül, amikor azt mondom, hogy nincsen saját forrás, hiszen ez a kormányrendelet, mint ahogy elhangzott, májusban született, az augusztusi módosítás, mert érdemi változásokat nem okozott. Tehát gyakorlatilag májusban kellett volna megteremteni a saját forrást, ami egy folyó költségvetésében természetesen nem egyszerű, szinte lehetetlen, még akkor is, ha ez csak 23 millió forint lett volna. A határidő viszont szorít, szeptember végére meg kell alkotni ezt a rendeletet. Mit sikerült akkor elérni? Honnan lesz pénz az ön részre? Én azt hiszem, hogy talán a nyár közepén beszélgettünk erről a témáról, amikor azt mondtam, hogy a Pétáv Kft-vel sikerült talán megoldást találni, hát ez az, ami a 23 millió forintos önkormányzati önrészt fogja tudni biztosítani, ez a Pétáv Kft. Közreműködésével sikerült előteremteni. Ez ad alapot arra, hogy a holnapi közgyűlésen ez a rendelettervezet beterjesztésre kerülhessen, tartva ezt a szeptember 30-ai rendeletalkotási kötelezettség dátumát. Tehát ez az adósságkezelési program most első körben Pécsett, a távfűtési díjhátralék tartozókat érinti majd, ha elfogadásra kerül. Ha elfogadásra kerül, akkor így van, de én azt gondolom, hogy ha a kormányrendeletet az ember figyelmesen elolvassa és értelmezi, akkor körülbelül az derül ki belőle, hogy ez az első időpont, ez a szeptember 30-a csupán annyiban jogvesztő határidő, hogy eddig valamilyen rendeletnek meg kell születni, most a valamilyen idézőjelben értem természetesen olyan rendeletnek, ami hatékony, de nem jelenti azt, hogy a későbbiek folyamán, amennyiben a többi szolgáltatóval, vagy az OTP-vel, aki ugye az első rangú kellett volna, hogy legyen ebben a rendeletben, sikerül megegyezni, akkor természetesen ez a rendelet módosítható, folyamatosan módosítható a rendelet módosításuk általános szabálya szerint, és a következő hónapokban, vagy a következő évben költségvetés függvényében bevonható a többi szolgáltató cég is ebbe a folyamatban. Nyilván már eddig is folytattak velük tárgyalásokat, vajon miért nem sikerült megegyezni velük? Én azt gondolom, hogy van egy kör, ahol a dolog nagyon egyszerű, ez az áramszolgáltatók, illetve a gázszolgáltatók, ahol a szolgáltatás technikai, technológiai körülményei olyanok, hogy igazándiból nagy hátraig nem tudhat felhalmozódni, hiszen elzárható a szolgáltatás, megszüntethető a szolgáltatás. A Pécsi Vízmű RT-vel, aki ugye önkormányzati tulajdonnal is bír, annyiban sikerült megállapodni, hogy a jövő évben, amennyiben valóban tudjuk módosítani a rendeletet, akkor bele szeretnének kapcsolódni ebbe a folyamatba, de ebben az évben nem látták a lehetőségét. A legszomorúbb a kép az OTP-vel kapcsolatos, ott igazándiból nem tudok fejleményekről beszámolni, nem sikerült még talán a kapcsolatfelvétel szintjéig sem érdemben eljutni. A Pétáv esetében viszont elég jelentős a tartozás, több száz millió ez is. Igen, ez 400 milliót meghalad ez a tartozás, úgyhogy azt gondolom, hogy nem baj ebből a szempontból, hogy ez a rendelet éppen a Pétáv tartozásokra vonatkozóan születik meg reményeim szerint a holnapi közgyűlés során. Tehát ez a gyakorlatban úgy fog működni, hogy a Pétáv kifizeti az önrészt, és a központi költségvetés hozzáteszi a 28 millió forintot? Hát nagyon szorosan véve igen, ez így fog működni. Igazándiból a rendeletből kisilabizálható, hogy nagyon újat nem kellett kitalálnunk. Gyakorlatilag a kamatmentes kölcsön fogjuk ebbe a rendeletbe átültetni, nyilvánvalóan egy kicsit specifikusabb szabályokkal megspékelve. De gyakorlatilag erről szól, hogy a Pétáv egy bizonyos készpénz, pénzeszköz átadási folyamatban ezt az összeget biztosítja, hogy a saját forrást meg tudjuk teremteni ez az adósságrendezési folyamathoz. Hogyan fogják megállapítani azt a kört, a pécsiek körét, akiken ez segíteni fog? Lévén, hogy ez rendelet tervezet, innentől kezdve ez természetesen egy normatív szabályozást jelent. Ez a rendelet igazándiból két célcsoportot céloz meg. Az egyik célcsoport az,
aki jelenleg is a pénzbeni természetbeni ellátások alanya, hiszen olyanok a lakáskörülményei, tehát a család létszámához igazodó a lakástörvénnyel szinkronban lévő lakás nagyságban lakik, az egyfőre eső jövedelme nem haladja meg azt az összeget, ami a pénzbeni természetbeni segélyezések esetében is figyelembe kell, hogy vételre kerüljön. Illetve a másik célcsoport az, aki a hátrék felhalmozása időtartamában egy olyan váratlan esemény következtében került hátrányos helyzetbe, mint például egy hosszabb tartós keresőképtelenség, egy regisztrált munkanélküliség, vagy egy olyan hirtelen jött kiadás, legyen ez akár temetési költség, akár a lakás karbantartásával, vagy a lakást ért hirtelen folyamatok miatt okozott nagyobb kiadások terhelték a családot, akkor alanya lehet ennek a rendeletnek, hiszen innentől kezdve, mint mondtam, normatív a szabályozás. Ha jól olvasom a rendelet tervezetből, akkor ezeknek a családoknak is önrészt kell biztosítaniuk. Így van, ez a kormányrendelet mondja ki, hogy ez az adósságrendezés csak azoknak az esetében alkalmazható, akik a tartozásuk, vagy a rendezni kívánt összegén, inkább ezt hangsúlyoznám, 30%-át önerőből biztosítani tudják. Nincs valamiféle ellentmondás? Aki 30% önrészt tud biztosítani, biztos tudta volna fizetni a részleteket is, nem? Hát ebben lehet némi ellentmondás, de én azt gondolom, hogyha főleg ebben a célcsoport kibővítésben gondolkodunk, akkor lehet minden egyes emberi életpályának egy olyan szakasza, amikor még akár a részleteket sem tudja biztosítani, hiszen mondom, egy hosszasabb keresőképtelen állomány, egy hosszasabb munkanélküli státusz, az bizony megrengetheti a családok költségvetését, amikor akár még a részletek fizetése is nehézséget okoz, hiszen ne felejtsük el, hogy amíg az adósságrendezés gyakorlatilag egy kamatmentes kölcsön, addig akár a részlet átütemezés is bizony kamatokkal terhelt, és ez egy elég súlyos kiadást jelentett egy családi költségvetés számára. Ha megalkotódik a rendelet, és minden a maga útján halad, akkor mikor lehet ebből valami? Egy nagyon fontos határidő az a 98. november 30-a. 98. november 30-áig a kibocsátásra kerülő igénylő lapokat mindenképpen be kell nyújtani a területi szociális központoknál. Ezt követően december 31-ig szerződést kell kötni azokkal a pécsi polgárokkal, azokkal a fogyasztókkal, akik a 30%-ot befizetik a PTAF Kft-hez, ebben igazolva, hogy részt kívánnak venni ebben az adósságrendezési folyamatban, és akkor egy december 31-ig megkötött szerződéssel gyakorlatilag ez az adósságrendezés elkezdődhet. Ennek gyakorlati oldala azt jelenti, hogy a vállalt törleszteni kívánt összeget egy 3 éves időtartamú, 3 éves futamidejű kamatmentes kölcsönként legalább havi 5000 forintos részlettel lehet vállalni, és akkor gyakorlatilag egy 36 hónapos időtartamban ezt a így biztosított kamatmentes kölcsönt vissza lehet törleszteni az önkormányzat számára. Azt hiszem, itt fontos megjegyezni, hogy a kamatmentes kölcsön törlesztése után képződött pénzalapot a rendelet szándéka szerint az önkormányzat elkülönítetten kívánja kezelni, pontosan azért, hogy ez az adósságrendezési folyamat ne aggadjon meg, és megpróbáljon valamilyen pénzalapot képezni arra, hogy a következőkben már a ténylegesen saját forrásként is rendelkezésre álljon egy ilyen adósságrendezéshez. A beszélgetés elején említettük, hogy Pécs városa tehát nem tudott a költségvetéséből saját forrás biztosítani. Van-e arról tudomása, hogy más magyarországi városok hogy voltak ezzel? Volt-e, aki tudott? Nyilvánvalóan nekünk csak informálisak lehetnek az adataim. Én úgy tudom, hogy a megyejogú városok hasonló cipőben járnak, mint mi, hiszen mindenkinek a költségvetési év közepén kellett ezt a saját forrást biztosítani, és minden egyes megyejogú város körülbelül ugyanolyan költségvetési kondíciók között van, mint Pécs, ha nem rosszabb, hiszen a hitelállományok még Pécset a legelfogadhatóbbak a megyejogi városokkal összevetve. Én úgy tudom, hogy talán Debrecen az egyetlen, aki ezt meg tudta oldani saját forrásból, de mondom, ha nem így van, akkor elnézést kérek, mert ezek nem hivatalos információk. Köszönöm szépen a beszélgetést, és nézőinknek még egyszer mondom, hogy a szociálisan hátrányos helyzetben lévők adósságterheinek enyhítéséről szóló rendelettervezet holnap kerül a pécsi közgyűlés elé. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra! Nyolc.
8. Ennek a hírek. Szeptember 25-én Bécsi Tamás 70. születésnapja tiszteletére rendez konferenciát a Művészetek Házában a Janus Pannonius Tudományegyetem és a Pécsi Akadémiai Bizottság. Az előadások 10:30-kor, 13:30-kor és 18 órakor kezdődnek majd. Ugyancsak szeptember 25-én és 26-án rendezik meg a Potes Szigeti úti épületében a 13. Pécsi Tudományos Hétvégét. A pénteken 14 órakor és szombaton 9 órakor kezdődő program témája a környezeti eredetű betegsége. A világutazó, vitorlázó Gál József lesz a vendége a Várkonyi Nándor könyvtárnak szeptember 25-én délután 3 órakor. A Hét tenger vándora rajzpályázat díjkosztására és ekkor kerül majd sor. A Dominikánus Ház szeptember 25-én 18 órakor kezdődő programjában a Kolozsvári Művelődés című folyóirat szerkesztője, illetve főszerkesztője Szabó Zsolt lesz a Sétatér szerkesztőségének vendége, egyúttal itt mutatják majd be a Sétatér legújabb számát is. Fuss velünk az egészségedért! Ezzel a címmel Pécsett a Szent István téren futóverseny lesz szeptember 25-én este 6 órakor. Nevezni a helyszínen délután 4 órától lehet majd. Szeptember 25-én és 26-án 9:30-kor Családsegítők és Gyermekjóléti Szolgálatok címmel konferenciára kerül majd sor Pécsett. A helyszín a Városháza, ahol előadások és szekcióülések várják majd az érdeklődőket. Szeptember 25-én 18 órakor az Alkotópedagógusok képzőművészeti műhelyének kiállítása nyílik a Nevelőkházában, ahol 14 kiállító alkotásait tekinthetik meg az odalátogató érdeklődők. Végül pedig rendőrségi híreink. Szeptember 23-án egy belvárosi zálogházban egy 30 év körüli, vékony testalkatú, fekete ruhás, sísapkás férfi jelent meg, kezében egy nagyméretű fegyvernek látszó tárgyal, és pénzt követelt az alkalmazottaktól. A rabló 300 000 forinttal távozott. A nyomozást a pécsi rendőrfőkapitányság bűnügyi osztálya folytatja, és kérik, aki bármilyen érdemi információval tud a bűnesetről, kérjük értesítse a rendőri szerveket. Híreink után pedig nézzük, mit láthatnak a továbbiakban, ha velünk tartanak. A híradó után 19 órakor a Pécsi Napok krónikája jelentkezik. 19 óra 30 perckor a Popeye című amerikai rajzfilmet vetítjük a kicsiknek. 20 órakor a Pécs Ma híradó ismétlése után a szokásos sportösszefoglalóval jelentkezünk 20 óra 20 perces kezdettel. 20 óra 30 perckor a Trotsky meggyilkolása című angol filmet vetítjük majd. 22 óra 10 perckor a Pécs Ma ismétlése, és 22 óra 30 perckor pedig az Euroliga női kosárlabda mérkőzés összefoglalója kerül majd a képernyőre. Ezek után pedig a Pécsi Polgár elektronikus képújság oldalait olvashatják. Remélem, mai műsorunkban is találnak kedvükre valót, és velünk maradnak az este folyamán is. Tartsanak velünk, rövidesen kezdődik a híradó. A napsugárzás káros hatásaitól az ózonpajzs véd meg bennünket. Majdnem sikerült tönkretennünk. Ma már tudjuk, hogy ez a folyamat visszafordítható. És vissza is kell fordítanunk. Mert a bőrünkre megy. És nekünk nincs másik.